Ebben a videóban összeszedtük, hogy milyen karókat tudtok használni a növényeknek a megtámasztásához. Ezeket biztosan mindenki jól ismeri, egyszerű nádkaró, vagy műanyagból is létezik zöld színűben. A növényeket ehhez tudjátok rögzíteni, hogy ne dőljenek el. Van belőle természetesen sokkal nagyobb is, 2-3 métereseket is lehet kapni. Ennél sokkal különlegesebb karók is vannak, mint például ez a meghajlított nádkaró. Ez nagyon hasznos tud lenni futónövényekhez. Ezen kívül futónövényekhez gyakran használják még ezeket a kókuszrostos karókat is. Ezek ilyen vastagabb karók, tűkkel szokták felrögzíteni rá a futónövénynek a szárait. Ami egy egészen különleges karó, és viszonylag ritkán kapni, ez egy ilyen kör alakú fém szerkezet, 3 pálcája van, és a szétterülő levelű növényekhez szokták használni. Ha szükségetek van segítségre az irodai növények ápolásában, hívjátok a fürgefügét.